Szerbusztok! Ma a Brilliant kabint fogom bemutatni nektek. Ahogy a Ravak bemutatta az ISH-n, az egy frankfurti nemzetközi vásár, azonnal a közönségdíját hoztuk el. Maga a termék megjelenése egy gyönyörű és nagyon finom, letisztult design elemekkel rendelkezik. Ami nagyon érdekes termékben, abszolút keret nélküli, tehát tulajdonképpen, ha valaki a mögötte lévő burkolatnak a dizájnját szeretné jobban látni, semmilyen olyan sallang, semmilyen olyan keret nem takarja el, ami ne engedné át a fürdőszobai burkolat dizájnját. Nagyon komoly technikai újdonságokat vittek bele ebbe a zuhanykabinba, amit mutatnék is rögtön, és speciális zsanérrendszert szereltek föl magára a termékre, jobban terveztek hozzá. Ez a speciális zuhanyrendszer ugye maga bele van marva az üvegbe kívülről, belülről a zsanérnak nincsen kiterjedése. Itt látható rajta egy kis sapka, amit ugye, vagy takarófedél, amit ugye leszedünk, alatta van egy állító mechanizmus. Tehát tulajdonképpen összeszerelik magát a kabint, és nem kell mindig visszalazítani és úgy állítgatni az üvegeket egymáshoz, hanem egyszerűen a kis fedélnek az eltávolításával, csavarhúzóval gyönyörűen lehet szépen szabályozni az üveget egymáshoz, emelni, dönteni, attól függ, hogy a fal mit kíván meg. Természetesen nem csak ebben az aszimmetrikus változatban fix fallal kiegészítve létezik ez a termék, hanem rendesen zuhanyajtót is tudunk adni, tehát három oldalról fallal, csempézett burkolattal körbezárt falfülkét is le tudunk zárni zuhanyajtóval, de akár egy gyönyörű szép íves kabinnal is tudjuk gazdagítani a fürdőszobánkat. Természetesen a gyártó, azaz a Ravak, amikor szükséges, automatikusan a merevítőt hozzácsomagolja. Kisebb méretektől a nagyobb méretekig. Ami nagyon fontos az, hogy ahova nem szükséges, tehát a mérnökök úgy határozzák meg, oda nem teszik, ugyanis egy borzasztóan stabil szerkezetről beszélünk. Egy 8 mm-es fix üveg tartja a 6 mm-es mozgóüveget. Egy nagyon kellemes, nagyon-nagyon szép megoldás, gyönyörű ékessége lehet egy fürdőszobának.